egymásnak. Inkább egymásnak háttal. Forduljatok meg és dőljetek egymásnak. Hát lásd el magad. Álljatok egyenesen. De most papának... Hát akkora a különbség, hogy nem férnek be. Nem az a baj. Hozzunk ide követ. Ott van az. Ugye? Na gyertek meg. Gyerek kell a kő. Álljunk rá. Ne, hát az... Ott világos van. Azért nézzük meg, hogy milyen. Ha így van. Az már nagyon világos. Nem lenne, hogyha ment a fénybe lenne, és csak Bence arca lenne piros. Hogy jó, gyere,